Még ma is országszerte hagyomány a húsvéti tojásfestés. Ezt a technikát édesanyámtól tanultam, melyet ő is az édesanyjától vett át. A tojásokat beleteszem a tepsibe, és beteszem a rendbe, hogy jó átmelegedjenek a vitázáshoz. Most megforgatom a tojásokat, hogy jó átmelegedjenek. Oldalról. Amíg a tojások fölmelegszenek, viasztördeleg, hogy fölmelegítsem, és megírgassam a tojásokat. Hogy ez mi? Ez a mintázófa, régi nevén gicázó. Ezzel írom majd a tojásokat. Ez egy egyszerű kis fapálca, a végén be van vágva, és oda van bekötözve egy kis alumínium henger. Most már biztos megmelegedtek a tojások, és elkezdhetem a hímzést. Többféle virágmintával lehet tojásokat hímezni. Lehet árvácska, gyöngyvirág, tulipán, aztán különböző levélkék, amelyek díszítik a tojásokat. Csak arra kell ügyelni, hogy a viasz elég forró legyen, mert különben nem lehet szépen hímezni a tojást. Ellenben a tojásnak nem szabad nagyon forrónak lenni, mert akkor megfolyhat a tojáson. Most, hogy a virággal kész vagyok, kis karikákkal is díszítem a tojásokat. Miután a tojásokat meghímeztem, elkészítem a festőlevet. Vöröshagyma héját összegyűjtöttem, és forró vízzel leöntöm. Majd az egészet összeforralom. Miután a vöröshagyma héja megfőtt és kihűlt, a tojásokat óvatosan belerakom, egy éjszaka állni hagyom, hogy szép vöröses, barna színt kapjanak. Amikor a tojások megfőttek, a festékből kiszedem őket. Alaposan letörölgettem, hogy a minta jól látható legyen.
Azután hideg vízbe rakom őket, hogy könnyen pucolható legyen. A legvégén, hogy a tojások szépek és fényesek legyenek, picit megzsírzom, és puha ronggyal áttörölgetem őket. Nagypénteken sokat sírtak, sok hímes tojást megírtak. Adjanak hát nekem abból, a pirossal megírottból.